Csodás szép jó reggelt kívánok mindenkinek! Itt vagyunk a Pacific Drive következő részében. A mai részben a mély zónát fogjuk meglátogatni. A részek között fejlesztettem az autón. Tettem rá páncélozott védelmet, motort cseréltem egy elektromosra. Ez a... nem is tudom. Mindegy, a lényeg az, hogy elektromos motor. Kiszereltem így belőle a benzintartályt, és most már 2 nagy aksi van benne. Illetve tettem fel az oldalára 3 szélturbinát és egy víz erőművet. Így viszont már sokkal kevesebb helyen van, pakolni meg mindent csinálni. A szkennert azt lehet, hogy lecserélném egy XL-es tárolóra. Illetve jött egy üzenetem. Jó. Nem is ezt akartam, hanem itt a naplóba. Voltam még utazni, hoztam ki egy kis energiát. Azt hiszem itt a 10-esen. Ez az út. Erre jöttem el, E4 meg E3 felé. Kipróbáltam ezt az elektromos autót, és hát érdekes, amúgy érdekes. Nehéz föntartani folyamatos termeléssel, és mivel pont most lesz este, ezért napenergiára én nem számítok, ezért vízenergiát és mindonnan szélenergiát tettem föl rá, illetve kifejlesztettem ilyen kis kézisokkolókat, amivel lehet tölteni az akkumulátort. Meglátjuk, hogy ez hogyan fog így működni. Kicsit aggódok a fogyasztás miatt. Ja, illetve kifejlesztettem ezt az atlétikai állomást, ami lényegében egy kosárlabda palánk. Amivel, hogyha beledobod a labdát... Ja, ilyen konfetti meg... Jaj. Hangok. Na jó. Erről ennyit. Ide betettem... És innen még nem vettem ki az alkatrészeket, amik javításra szorulnak. Megtelítettem ezt a tárolót is. Itt van a kerekek, régi motor, régi tároló. És lecseréltem a gumikat ilyen all-terrain, tehát minden felületre jó gumikra. Ami remélem már jobb lesz. Üzemanyagot így nem igazán fogok fogyasztani, csak áramot. Viszont nagyon-nagyon erős így az autó. És igazándiból ennyi. A szkenner, mondtam, a szkennert azt lehet lecserélem egy tárolóra, viszont azt is be kell látni, hogy itthon nincsen elég hely. Arra, hogy mindent eltároljak. Ja, illetve kifejlesztettem ezt a ionizáló pajzsot is, ami végében egy sugárzási védelmet ad. Csak az a baj, hogy a tetőcsomagtartóra lehet föltenni. Az pedig nekem nem kell. Így. Á, igen, itt van XL-es tároló. Szövetet kéne viszont gyűjteni. Azon az nincs. Jó. És így körülbelül úgy érzem, hogy meg vagyunk. Van ilyen vízgenerátorom, mert vihar tekintetében itt eléggé magas lesz, tehát maxos konkrétan. És itt már romlott energia lesz. Minden energiát felszedek, ami az útba kerül, hogy minél több energiát hozzak haza, illetve hogy haza tudjak teleportálni onnan, mert oda már 3 egységnyi energia kell a térkép szerint. Ó, tényleg, és van ez a... nem is tudom mi ez. Ez a limpajzs, ezt kérték, hogy csináljam meg, és azt mondták, tegyem be ide hátra. Ez majd valószínűleg ott bent kelleni fog. Ez egy árammal működő pajzs. Ja, igen, meg kifejlesztettem a gyors benzinkutat, és ezt a áramtöltőt, ami gyorsabban visszatölti, vagy többet tölt vissza, nem is tudom. Mindegy. Majd jelentkezem, ha lesz valamilyen fontos. Még itt kocsikázás közben elmondanám,
hogy jelenleg az az állás, hogy a mély zónában nincsen áram, és ezzel megpróbálnak a többiek valamit kezdeni, a külső zónákban megpróbálják valahogy átirányítani a belső zónába az áramot. És ezzel el fogunk próbálkozni. Egy újabb naplót találtam. A harmadik sincsen, akkor tessék. Once the region is swept clean of civilian eyes, the flow of information trickles to an eventual stop. ARDA has always maintained that the evacuation was done in the name of national security. That there was simply nothing more patriotic than sacrificing your homes, with the communists plotting our demise across the Atlantic. Certainly not because there was any danger from the strange experiments happening inside, or situations most unnatural to witness. ARDA kept a wide berth, displacing citizens far ahead of the front line, so first-hand accounts of things going awry were rare. But rumors spread fast, and everyone had some story about a distant relative whose pet changed in inexplicable ways, or a friend of a friend who followed strange lights into the woods and never returned. Once the civilians cleared out, the ARDA employees moved in. Scientists, officials, support staff, and their families made the Olympic exclusion zone home, reaching anywhere from 300 to 1,000 in total at its peak. What any of them were doing in the zone was kept hush-hush, but the population just outside the walls found the secrecy irresistible. Every shipment of raw material, out-of-season weather pattern, and inexplicable light or sound became the talk of the town for the first decade of the zone's existence. Rendben, ez volt az egyik. És akkor ez a másik, ez amit most találtam. Sadly, that's about where the cold hard facts end. Listeners, I tried. I really did. I started my investigation in the usual fashion, digging up every piece of public record I could get. The paperwork is maddeningly typical up until 1955. Census records, soil samples, weather reports, hand-drawn survey maps, the beginnings of satellite photos, all readily available for anyone with the patience to walk themselves into a county office. Those materials don't tell me much, and I quickly am forced to turn to more dubious sources. Before the downing of multiple passenger planes and the subsequent establishment of the no-fly zone in 1962, crude aerial photos are taken and circulated. This is where things get interesting. I find fuzzy shots of what appears to be entire mountains relocating overnight, buildings disappearing and reappearing at random, and lakes filled with water or light, depending on the time of day. The resolution is dubious, making them inkblot tests in their own right. They are the stuff of dreams among amateur investigators and conspiracy theorists alike. The most outlandish, improbable, and extremely unverifiable stories came from breachers. People rumored to have jumped, tunneled, hot air ballooned their way through the walls. If they're to be believed, there is much to be uncovered. But more on that later. LIM technology is not paraded around in the press for long. As the government withdraws acknowledgement that it ever existed, the public's interest similarly begins to wane. Last verifiable activity is an exodus of ARDA employees from the zone, beginning in 1981 and followed swiftly by a full decommissioning of the zone in 1987. After which, those 3,600 square miles are sealed away and left behind with no explanation. A tomb, minutes away from the populous, perfectly normal city of Seattle, with decades of history and secrets locked inside. And that is where I'm left to fill in the enormous, ill-defined gaps. Rendben. Bemegyek gyorsan. És utána lejátszom még azt a néhány rádióadást, amit volt ilyen beszélgetésképpen, de valószínűleg nem vettem föl.
Kicsit repetitív ez a folyamatos mászkálás, de annyira hangulat... öreg a sötétség mi. Rádióadás... Ha itt van még 2. Hoppy, I gotta ask. Were you around when the old wall was nearly breached? You want to know if I was involved? I mean, sure. No one knew more about where anomalies came from than you. Heck, I mean, you know, the only reason anyone knew anything about anomalies was because of the research branch that you four started to build. Yes, and we developed ways to prevent anomalies, not create them. You can't prevent something if you don't know where it's created in the first place. So you did pick up a thing or two around us scientists. Az érdekes, ez romlott energia. Ráadásul ilyen nagyba. Még elméletileg nem romlottnak kéne lennie, hanem instabilnak. De hát ki vagyok én. Engedj be. Berakadtam. Így is be vagyok ragadva. Jó. Ugolás segített. Ez... All I know is, Arda didn't give two craps about anomaly prevention. You fought uphill the entire way. Never thought I'd see the day where you'd sugarcoat anything coming out of your mouth. The harmonic disruption research lab was an abject failure. No, I wasn't involved, but I stood by and let it happen. By that point, the lit project was in a bad way. Either it found a breakthrough and justified the government resources it was sucking up, or the entire project was put down. Everything depended on this technological quantum leap that evaded us for decades. In response, all good sense went straight out the window. For every wonder pulled out of thin air, limb technology conjured increasingly greater horrors. But it was done in the name of progress, and we were powerless to stop it. The harmonic disruption research branch was all I could do to soften the atrocities Arda unleashed in the name of progress. We tried to clean up my mess, but I failed. You're not the first to try crossing the old walls if the anomalies moved in. But we'll make sure you're the first to survive. Two things to keep in mind. First, to get through the old wall, there are 5 crossing points. You need to induce the electrical grid the entire way by driving the car close enough and fast enough along the conductors. You'll see them as you go. Once you jumpstart the grid, Tobias will route the mid-zone power your way, but no induction, no power, no crossing. Second, watch your battery gauge. You will live or die by that thing. Got it? Good. Start by connecting the power grid at the first crossing point. The controls will be up in the observation tower. Igen, valahol ide kéne jönni és itt felkapcsolni. Hogy egyet tudok érteni veled, itt tényleg az áram fog eldönteni, hogy élek vagy halok-e. Ez itt mi? Te vagy szkennálva. Kicsit kellemetlen itt a terület. Csak egy picit. Eléggé régi minden, meg utat is alig látom. Ó, de jó lett volna pedig a napelem. Wait a minute. Ez itt mi? Aha. Te sima turista vagy.
Óha! Ezekből ilyen emberek állnak ki. Aha. Aha, szóval ezekben nem érdemes belemenni. Húha, ez megbántott nagyon. Ez itt mi? Korróziópanel. Jó. Mondjuk ez helyett. És bedobom ide. Jó, menjünk tovább. Ezt mondom. Ó, töltőállomás. Ez nem működik? Ez csak ilyen 10? Tölti. De nem tölti. Kár. Ja, lehet, hogy ezután tölteni, miután felkapcsoltam az áramot. Találjam meg a módját, hogy jó, hát akkor mondjuk itt megállítom, és megkeresem a módját. És mi van? Semmi. Itt vannak épületek, én úgy gondolom, hogy... ezt kell bekapcsolni. Várj, te milyen transmitter vagy? Bombából csinál műanyagot. Hát barátom, bombátiból is csak egyet találtam. Milyen régi rádió, még erre is odafigyeltek. Mindegy, kapcsoljuk be. Ha? Oké. Ez föltöltött. Majdnem teljesen. Kicsit töltsél így. Nagyon jó. Kicsit úgy, hogyha túl lennének. Ez mi? Ez lesz szív? Vagy tölt? Újjaj, ebben nem kéne benne lennem, mi? Ó! Az ajtón keresztül továbbítja az energiát. Aha. Ilyen volt a Capinél is. Emlékszem. Jó. Hát a gyorshajtás ez nekem nem nehéz. Már majdnem mindenem megvan hozzá. Sőt. Ja, tehát csak eddig kellett volna eljönnöm. Tobias, how's the power routing? Well, the neighbors are complaining about the flickering lights, but I told them to light some candles this time. Francis? Levels are good, holding steady. Jó. Complete. Keep it up, driver. Aj, még sok van. Jó, hogyha itt kijövök, akkor majd ezt felveszem. Valószínűleg az egész izénél így át kéne vinnem. Persze, hogy itt egy ilyen óriási gigarobbanó. Jó, hát nem kell itt.
Ebben kis kocsi. Battery farms 1 through 3 are reporting total power drain. They're spent. How long to recharge? Could take up to a day. No, I got this. Jó, hajts! Nagyon jó. Oh, shit. Total Na mi a power baj? on stations 9 through 15. I'm on it. Oh, Ah, shit. oké. Get that power Nem back kell up. The gate at the sietnetek. final crossing point won't open without it. I'm rerouting power from battery farm 6. Easy. Too much and you'll blow out your control center. Too little and the entire array's going down. We have no choice. Ne ijesztegessetek, létszi. Ez is ilyen nagyon vacak lesz, nem? Aha. Jó. Felszerkeztem áramtárolókkal, szóval nincsen baj. Jó, csak így tovább. Battery farm 6 core's overloaded. I mean, it's shutting down. We can't lose the remnant. I won't let it go. Oké. Get back inside. The radiation's peaking. I've got to repair it. I'll be damned if I'm gonna let this plan fail. We're too close. Your theory. We can still prove it. Stop. It's too dangerous out there. Tobias. Please, Tobias, come back. Jó. Jó, nem... Mindenki vásárra viszi a lelkét. Hogy hallom. At the battery farm. A few boxes liquefied, but I can bypass it. Oké. Francis, I need you back at the control board. Not now! The minute Tobias reroutes that line, you need to push the connection. Miss it by a split second and we lose the entire power grid. Húha. Please don't do this. Francis, it's now or never. I'm rerouting the grid. Na halljatok már meg. I'll be ready for you. Kedvemért. Nagyon intenzív. Ez, hogy mindenki megtesz mindent, amit csak tud. Give us a signal, Tobias. Tobias, stay with us. I got you on me, Ajaj. Francis. What do you know? Össze kell szednem ezeket. Hagyok nektek fölkészülni időt. Care of him for me. Tobias! Itt vagyok. Igen. Jó. Mindjárt kész adja. Gyorsan egy töltést. I love you forever. I love you forever. Jó. De meg sikerült csinálni az áramot. Francis, now! Tobias, answer me. Tobias, answering. Ne. Don't do it, you can't go out there! Driver, the power's holding steady. You can open that final gate. Jó. Gyorsan visszatolatok. Értem, kapcsolom. Jó, nem baj. Kinyílt az ajtó. Jó, tapossunk a gázba. Alig tudom kormányozni. Óriás, ne hajj meg nekem, ha bár annyira nem hiányoz.
legjobb felfogás. Olyan sok energia volt itt. Nem engedte a játék, hogy megszerezzem. Vagy legalábbis nem tudom, hogy hogyan kellett volna. Faj. Ez elég intenzív. Van itt időnk, nem? Meg körbejavítanék, ha nem baj. Sorry, but we've got to help the driver. Don't you dare. What? Wait, is this how you dealt with Alan's death? You put your head down and let work fill the gaps? Actually, that's precisely what I did. And you'll recall the breakthrough in self-healing materials that I made that year. Oh, well, good for you. I'm sure Alan would have been very proud of you using his death that way. You know what? That whole pep talk I gave you before to convince you to go through with it. That's precisely the same crap Alan would tell me all the time. It's worth the sacrifice. Stay late, don't worry about me. Finish your work, then we can start a family. always he'd spew that crap. So why'd you say it to me? Because he has to have been right. Because if I let myself think he was wrong, then I can't live with that regret. I gave everything for them. This is the last thing I'm holding on to for myself. Every single day I still think about how if I had left the zone when we had planned to, I wouldn't have lost Alan. I thought, I hoped that Lim Tech was done killing them all. I'm sorry about Tobias. Tobias is... was. All I had. I need to sign off for a while. We'll be here when you're ready. Glad you got through, driver. Power on that stabilizer, and I'll see you back at the garage. Oké. És akkor... Ja. Ja. Persze, nagyon szokott. A veszélyes. Nem voltam még mit. Na, a Deep Zone Crossing achievementet elértem. Na, ennyit kapok. 8,7. Szép. Welcome back. Now you know where the well is. And you're the first to step foot in the deep zone in over 15 years. Aha. And I need more time to understand Alan's suppression method. So why don't you stretch your legs and chart the deep zone while you're at it? We'll need to map a way to the well as it is. Oké. Egy kevesebb FPS-en van. Itt kapok. Nézzük meg, milyen utakat találtam meg. Terrajz, link chip.
Jó. A limchip, limmágnes. Limmágnest ezt valószínűleg találni lehet, mert csinálni nem látok rá. Sőt, mocsári tojások. Azt szerezni kéne. Ez a diagnózis állomás. 1001 fém hulladék. Akár. Lazából 10. Sok. Itt akár ez a jobb ütőke. De ez is ez a limmágnes kell, ami nekem nincs. Meg ez a valami. Ez micsoda? Tehát ezeket ennek a horgonyzó energiát akkumulátor energiává lehet alakítani. Ez a jobb motor. Ez ilyen bomba kell, meg ez a lim valami, szóval ezt nem tudom megcsinálni. Majd szerintem erre fogom lecserélni az elektromosat, most ezzel úgy érzem, hogy jó vagyok elektromossal. Hogyha ilyen jól állok, akkor ezt megveszem. Így. Következően ezt a javítóállomást csinálnám meg itthonra. Limchip kell, meg limmágnes, ilyenek. Jó. Nos hát, ez az elfoglalt kis ember elfelejtett kiköszönni, szóval én ezt megteszem helyette. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek, ha tetszett a videó, lájkoljátok, osszátok meg, iratkozzatok fel, szokásos dolgok. Következő részbe folytatjuk a történetet, meg ilyenek. Izgalmas volt ez a mai rész, sajnos Tóbiástól el kellett búcsúznunk, de hát annyira nem volt szimpatikus, hogy nagyon hiányozzon. Mindegy is. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk legközelebb, addig is minden jót és sziasztok!